Sziasztok! Ma hozta meg a futára az új alaplapomat. Az előző is egy Asus volt. Ö, Ha jól tudom, akkor egyen régebbi. Muszáj volt váltanom, mert ö, ez a mostani alaplapom több mindent tud, mint az előző. Ugye az előzőben csak kettő memóriafoglalat volt, ebben már négy van. Ö, és, és hát már azért érett a csere. Hát igaz, hogy csak egy éves volt, de én úgy érzem, hogy azért váltani kell. Még régebben, amikor összeraktam a gépemet, hát most már februárban volt egy éves, hogy összeraktam, így éreztem, hogy azért váltani kell. Hát így sorolnám is, hogy végül is mi ebben az újdonság. Hát ahogy a nevén is látszik, ez már USB 3-as csatlakozóval is rendelkezik. Hát az előzőben csak USB 2.0-ás volt, ebben már 3-as is van. Hát végig is nézzük meg, hogy mindjárt keresek valami fényt. Ez már jobb lesz. Hogy végig is ez az energiatakarékosság, itt a 3.0-ás USB, ugye 2 darab van rajta. Ez ilyen mit tudom én, feszültségvédelem. A magfeloldás az előzőben is volt. És ez, hogy 100%-os, gondolom nem lehet olyan hamar szétbaszni a kondikat. Úgyhogy ez 760-as AMD chipsettel rendelkezik, ugye AM3 pluszos foglalatú. Hátulján gyorsan így átfutva, hogy mi szerepel mégis. Hát végig ez lesz majd az alaplap, majd kibontjuk, és hát biztos benne, hogy ma megjön az alaplapom, mert nagy hóhelyzetet tekintve azért féltem, hogy nem lesz ma még alaplapom, de hál' Isten megjött. Ugye itt is a magfeloldás, itt részletesen leírja, semmi olyan különös, hogy foglalkozni kell vele. Hát ugye a garanciapapír, vagy hát az átvétel, ez a garanciapapír. Hát a csomag tartalmáról mégis annyit, hogy mi, meg hogyan. Igen, ugye 2 darab SATA kábelt adtak hozzá. Hát végig több nem is kell, mert egy belemegy a Winchesterbe, egy pedig a DVD íróba, olvasóba, illetve ezt majd a legvégén. Megnézzük még, mit tartalmaz pontosan a csomag. Hát ugye a számítógép hátuljára az elrendező mutató, vagy hogyan hívjam, a kézikönyv. Nézzük, hogy francia, német, olasz, spanyol, blablabla, és itt a magyar, ugye. Nézzük, mit ír a magyarról. Hát végül is, ja hát igen, jó. És itt az elejénnél leírja, tehát itt nem úgy van, hogy keresed, hogy külön magyar rész, külön orosz rész, külön mit tudom én, spanyol, olasz, hanem itt úgy van, hogy először leírja a franciát, aztán a németet, bla bla bla, és ugye itt a magyar leírás is róla. Hát ugye ez a elrendezés mutatja, hogy mit rakjál be először, de ez így lényegtelen. A processzor, a hűtő, rátétel, memória, ugye ez már 2 vagy 2x2-es DIMM foglalat, úgyhogy a SATA-t hogyan teszed rá. Na ez majd talán ami fontos lesz, hogy hogyan teszem rá a ledeket, meg a bekapcsolót, meg ilyen fasságok. Videókártyát hogyan helyezed be. Igen, itt a ATX, ugye, táp, bekapcsol, telepít. És ennyi. És itt van ez a vastagabb, ugye, megint kaptam egy Asusos matricát, ugye ez a telepítő drivere. Ez majd kelleni fog, mert
lesznek dolgok. Na, röviden átnyálazva végül is mi van benne. Hát nagyon fontos esetleg a BIOS, de hát én a BIOS-ban nem fogok turkálni. Ez a telepítő. Na és akkor végig is a alaprapra rátérve. Mondjuk ki, hogy mindjárt. Na és akkor lőnvilágosság. Hát ahogy elmondtam, ugye a 4 memória foglalat, a szép Asus hűtőborda, az Asus, igen, ugye egy PCI Express csatlakozó ugye a videokártyának, ez a 16-szoros PCI Express foglalat, ugye 2.0 van rajta, ugye 6 darab SATA, az előzőn is annyi volt, csak itt ugye egymás mellett van ez a 3x3 vagy 2x3, ugye ide lehet majd az USB-ket procinak. Na és akkor végig is az oldala. Itt van végig kettő USB, egy HDMI csatlakozó, mondjuk ezt lövésem sincs, hogy mi lehet, valamilyen visszajelző. És most látom, hogy ez nem, nincsen rózsaszín és zöld ilyen dugaj, hanem egybe van kombinálva. Na és én végül is azért is vettem ezt az alaplapot, mert van benne alaplapi beépített videokártya. Na most az nekem eléggé fontos úgymond, mert volt már rá precedens, hogy vártam az a videokártyámat, és muszáj volt használnom az alaplapit, és hogyha esetleg ezt a mostanit is eladom, akkor azért gáz lesz. Na most ugye van ez a sima VGA, meg a DVI-os, ugye itt a 2 darab 3.0-as, nem tudom mennyi látszik, így azért talán fókuszálja, nem fókuszál, hagyj meg. Ugye az Ethernet, csati, megint 2 USB 2.0-as csatlakozó, és a jack aljak, dugaljak, ugye. Na hát végül is röviden ennyi, és már majdnem lassan 8 perc. Hát legközelebb akkor jelentkezek, hogyha már beszereltem a gépbe, és megnézzük, hogy milyen a felállás, és ezt ugye feltelepítem a driverét, aztán akkor meglátjuk, hogy mit mutat a kicsike. Hát egyelőre nagyon tetszik, szerintem gyakorlatban is jó lesz, igaz, majd még ugye biztos rájöttetek, meg ha nem is, ugye én azért is váltottam alaplapot, mert ugye, mint mondtam, 4 foglalat, memória foglalat, és mivel csak egy darab 4 gigás van, így terveztem bővítést, de azt nem most, majd talán jövő hónapban, ahogy lesz majd rá időm. Bütykölygetni egyelőre 4 gigás el vagyok, de majd bővítve lesz az 100%. És hát majd a proci, de hát az még talán annyira nem gázus. Én egyelőre meg vagyok elégedve amúgy mindennel. Úgyhogy, na, mégis legyen ennyi végszónak. Úgyhogy legyetek jók, sziasztok!